elástuk. De mikor volt ez? Kertjébe, 56-ban. Ekkora az itt? Télen. A fenyőfák tövébe elástuk. Akinek a kertjében? De honnan A galászék szereztétek? kertjébe. Hát gyűjtögettük. Begyűjtöttük. Elhullott maradékokat? Persze. Nagyon Kézigránátokból, rossz meg gyerek mindenből voltál. kiszereltük. Kiszereltétek? Ki? Ilyen, mint a citrom Jézus szeretek, Mária. ilyen volt, ilyen volt, vékony nejlonból volt csomagolva, ilyen alakúra. Ezek a nekrozit töltetek, és azt rendesen elástuk. És az most is ott van? Ott szerintem. És az megvan még az a kert? Robbant fel? Meg. Hát az pénz. Ki kéne ásni, azt eladni. Tudod, hogy hol van pontosan? Már nem. Hát nem tudom egész pontosan, ezt tényleg nem És a tudom. fiúnak szétszerelés közben robbant föl, vagy robbantás Nem, az közben? egész máskor robbant föl, mert ő a lőszerekkel kísérletezett, mert amiket ilyen gyutacsokat találtunk, azokban ő elemeket sorba kötve, 4,5 voltos ilyen lapos elemeket sorba kötött, és bevezette az Működésbe. áramot a gyutacsokba. Ha most a hangot is veszed, akkor le